vagyok Peppa. Ő pedig az öcsém Zsoli. Íme az anyukám. És itt az apukám. Peppa Malac. Az óvoda. Peppa és Zsoli óvodába megy. Ez lesz Zsoli első napja. Zsoli, nagyon várod már az óvodát? Papa, nem lehet, hogy Zsoli még túl kicsi, hogy óvodába járjon velem? Nem lesz baj, Peppa. Te is ott leszel. És Dino bácsi nem lesz egyedül. Grrr, Dino bácsi. De én a nagyokkal szeretnék játszani. Nem Zsolival és a vacak Dinójával. Jajaj, Peppa nem örül, hogy Zsoli is óviba jár. Megjöttünk! Papa, biztos, hogy Zsoli már elég nagy fiú. Nem lesz itt baj. Na jól van, akkor jöjjön. Sziasztok! Gazella néni vigyáz a gyerekekre az oviban. Sziasztok! Ő itt a kisöcsém, Zsoli. Szervusz, Zsoli! Én is szeretnék egy ilyen kisöcsikét. Valóban. Hello, Dani kutyus vagyok. Ez egy dinoszaurusz? Az csak egy játék dinoszaurusz. Grrr, Dino bácsi. Brilliáns. Dino bácsi. Grrr. Dino bácsi. Ő de megijesztettél. Brilliáns. Zsoli az én kisöcsém. Brilliáns malac. Peppa büszke Zsolira, a kisöccsére. Mutassuk meg Zsolinak, hogyan kell képet festeni. Zsoli nem tud szépen festeni. Akkor majd te segítesz neki. Igen, én ügyes vagyok. Megmutatom, hogy kell virágot rajzolni. Zsoli, megmutatom neked, hogyan kell virágot rajzolni. Először egy nagy kört kanyarítunk. Nem, Zsoli, nem pont azzal a színnel. Most hozzáillesztjük a szirmokat. Zsoli, nem olyan alakúak. Most jön a szár, meg a levelek. Kész van. Zsoli, mindent elrontottál. Lássuk, milyenek lettek. Egy virágot festettem. Ügyes vagy, Peppa. Zsoli pedig egy igazi dinoszauruszt rajzolt. Grrr, Dino bácsi. Brilliáns. Szerintem Zsoli és Peppa rajzát ki kéne állítanunk. Hurrá! Peppa, igazán nagyon büszke lehetsz a kis testvéredre. Az is vagyok. Délután van, a szülők eljöttek a kicsinyeikért. Máskor is lejöhet Zsoli. Igen, és festhet nekünk még egy szép képet. Legközelebb mit rajzolsz nekünk, Zsoli? Dino bácsi. Még egy dinós képünk lesz. Akár meg is taníthatnál minket dinót rajzolni. Brilliáns? Igen, brilliáns. Brilliáns. A csuklás. Thank you.
Peppa, Zsoli, papa és mama együtt reggelizik. Szép napos nyári nap van. Peppa és Zsoli alig várja, hogy kimehessen a kertbe. Mama, kimehetnénk játszani? Persze, kimehettek, ha befejeztétek a reggelit. Zsoli, lassabban idd a narancslevet. Zsoli túl gyorsan itta a narancslevet, és most csuklik. Akkor most már kimehetünk, mama? Majd, ha Zsoli nem csuklik. De Zsoli már nem csuklik, mama. Így van, Zsoli? Jól van, szaladjatok gyorsan játszani. És vigyázz az öcsédre. Peppa és Zsoli szeret a kertben játszani. Zsoli, én oda dobom neked a labdát, te pedig kapd el. Zsoli, fejezd be a csuklást. Zsoli! Most te dob nekem a labdát, én pedig elkapom. Zsoli! Baj van. Zsoli csuklása tönkreteszi a játékot. Zsoli, tudom, hogy mulaszthatjuk el. Csináld azt, amit mondok. Dörzsöld a fejed, és közben a pocid is. Jó, már biztos nem csuklasz. Peppa gyógymódja nem használt Zsolinak. Zsoli, valamit elrontottál. Én tudok egy jobb módszert a gyógyításhoz. Először ugor fel a levegőbe háromszor, de egy lábon. Aztán lengesd meg mind a két karod, és nyújts ki a nyelvedet. És most csukd be a szemed, és pördülj magad körül háromszor. Peppa újabb gyógymódja sem használt, Zsoli még mindig csuklik. Megvan! A gyógyításhoz a beteg malacot jól meg kell ijeszteni. Zsoli, meg foglak ijeszteni, de ne feledd, hogy ez csak játék, és a csuklásod miatt csinálom. Ugye tudod? Csak úgy fogok csinálni, mintha... Peppa, ne játsz ilyen vadjátékokat Zsolival! Még olyan kicsi! Bocs, mama, csak meg akartam szabadítani a csuklástól. Zsolinak elmúlt a csuklása. Itt jön a papa, és két pohár narancslét hoz. Zsoli, ha megint túl gyorsan iszol, ismét csuklani fogsz. Én már nem vagyok kismalac. Úgy ihatom meg a narancslevet, ahogy akarom. A sárkány. Kellemes nap van. Peppa és családja a parkba megy. Sárkányt fog reptetni. Zsoli szeretné először kipróbálni. Zsoli nagyon gyorsan szalad. De a sárkány nem száll fel. Zsoli, nem tudod, hogy kell csinálni? Nem tudsz
tudsz elég gyorsan futni. Most már én jövök. Peppa is nagyon gyorsan fut. De a sárkány nem száll fel. Azért nem repül, mert nincs elég szél. Mindegy, milyen gyorsak vagytok. Oh. Várjunk még egy kicsit, amíg feltámad a szellő. Oh. Már is fúj a szél. Feltámadt a szél, indulhat a sárkány. A szél egyre erősebb lesz. Viharos szél fúj. Zsoli! Peppa! Köszönöm, papa. Papa malac fogja a zsinót. Hurrá! Feljebb, feljebb! Papa nagyon magasra engedi a sárkányt. Wow! Bizony, sárkányeregető művész vagyok. Vigyázz a fákra, nehogy fennakadj bele. Ne izgulj, tudom, mit csinálok. Baj van, a sárkány fennakadt egy nagy fán. Jaj, ne! Semmi baj, Zsoli, a papa mindjárt leszedi. Hurrá! Igen. Óvatosan, ott egy nagy tócsa. Peppa és Zsoli imádja a pocsolyákat. Hadd ugorjunk bele. Léci! Nem, csupa sár lesz a ruhátok. Ó. Vigyázzatok, srácok! Vigyázz magadra, papa! Tudom, hogy mit csinálok. Csak óvatosan! Egy kicsit feljebb, papa! Kedvesem, vigyázz! Le fog szakadni az ág! Lehetetlen! Pontosan tudom, hány kiló vagyok. Ugye? Hurrá! A papa megmentette a sárkányt. Ujjaj, mindenki csupa sár lett. Ez csak sár. Szerencsére papa nem ütötte meg magát, és a sárkány is kiszabadult. Hurrá! Mama, ha már úgyis sárosak vagyunk, sármackózhatunk? Csak nyugodtan. Ennél sárosabbak nem lehettek. És a papára is ráfér egy kiadós fürdés. Oh. Peppa és Zsoli imád pocsolyákban ugrálni. Mindenki imádja a nagy tócsákat. Papa és mama is szeret pocsolyában tagonyázni. A pocsolyázás legalább olyan vicces játék, mint a sárkány eregetés. Piknik. Ma délelőtt kellemesen süt a nap. Peppa és családja piknikezni megy. Papa malac viszi a piknik kosarat. Itt a takaró, kenyér, sajt, paradicsom és limonádé. Semmit sem felejtünk itthon. A mama epersütije. Ugyancsak vicceltem. A mama sütije is a kosárban van. Készen vagytok? Igen! Indulás! Szerintem ez csodálatos piknik hely. Hurrá! Végre kimozdultunk. Menjünk, kiránduljunk egy jó nagyot. Szeretnék falatozni és szundítani egyet, semmi kedvem kirándulni. Talán majd a papa eljön velünk. Úgyis túl nagy a pocakja. Nincs is nagy hasam.
Majd később elmegyek veletek, ha még lesz kedvetek. Együnk. Jó ötlet, mama malac. Mindjárt éhen halom. Isteni! Ideálos lettem. Azt hittem, hogy kirándulni megyünk, papa. Később. Nézd, ott vannak a kacsák. Mama, megetethetjük őket? Igen, tessék a maradék kenyér. Peppa és Zsoli imád kacsát etetni. Mama, szerintem még éhesek. Nincs több kenyerünk. Ennyi pont elég volt. Bocsánat, kacsa mama, nincsen több beleség. A kacsák még kérnének. Ennyit a papáról, meg a kirándulásról. Hogy? Már megint ti? Peppa mondta, hogy nincs több kenyerünk. De mama, itt van még az epres süti. Ha uzsonna után maradt torta, azt nekik adhatod. Mindenki szereti a mama epres sütit. Darázs! Utálom a darazsakat! Ne kapkodj, mama malac! Csak egy kis darázs! Tűnj már el innen! Ne csapkodj, mama malac! Mindjárt elmegy! Látod, ha nyugton maradsz, más után néz! Na, tűnj el innen! Csíp! Segítség! Menj innen! Azt hittem, a darazsak nem csípnek. Ó, tűnj innen, te szemtelen! Jé, a papa olyan gyorsan fut, hogy a darázs sem éri el. Együk meg a sütit, mielőtt visszajön a darázs. Jaj, ne! Elfelejtettünk hagyni nekik. Azt hiszem, leráztam. Mondtad, hogy szeretnél kirándulni egyet, de nem hittem, hogy futólépésben. Az epres süti majd pótolja az elvesztett energiát. Áll, papa! Megígértük a kacsáknak, hogy hagyunk. Szerencsés kacsák vagytok. Köszönjétek meg a papának. Nagyon szívesen. Ideje indulnunk. Szervusztok, kiskacsák. Sziasztok, kacsák. Máskor is jövünk. Békák, giriszták és pillangók. Peppa és Zsoli a nagypapinak segít a kertben. Milyen gyönyörű pillangó! Nagyapi, a lepkék miért szeretik a virágokat? Mert a virágokból táplálkoznak. Hogyan? Jó hosszú nyelvük van. Az enyémnél is hosszabb. Ó, igen, a pillangók nyelve a tiédnél is hosszabb. A segítségükkel isznak a virágokból. Peppa, a lepke azt hiszi, te is virág vagy. Nem vagyok virág, én Peppa vagyok. Olyan gyönyörű. Szeretnék lepke lenni. Peppa azt játsza, hogy pillangó. Egy kis lepke vagyok. Zsoli is szeretne játszani. Zsoli, én vagyok a lepke. Te legyél valami más. Tudom már, lehetnél giliszta. Nézzétek, nézzétek, lepke vagyok.
Ó, jaj. Zsoli nem szeretne giliszta lenni, inkább lepke. Zsoli, mikor kismalac voltam, mindig csak giliszta szerettem volna lenni. Hidd el, nagyon jó kis játék. Meg is mutatom. Először le kell hasalnod a talajra. Aztán erősen tekeregni. Nagyon tekergős giliszta vagyok. Zsoli és nagyapi nagyon élvezi a gilisztás játékot. Kis lepke vagyok, most pillangó vagyok. Nézzétek, pillangó vagyok. Igen, Pepa, gyönyörű pillangó vagy. Nagyapi, Zsoli, mit csináltok? Nem látod? Giliszták vagyunk. Én is giliszta akarok lenni. Én is giliszta vagyok. Én is giliszta vagyok. Giliszta vagyok. Giliszta vagyok. Mit szóltok? Ugye milyen jó? Én is giliszta vagyok. Ez nagyon vicces volt. Mondjátok csak, milyen állatbőrébe bújjunk még bele? Nem is tudom. Nézd, nagyapi, itt egy kis béka. Miért ne legyünk most kicsi békák? A békák nem olyan szépek, mint a lepkék. A giliszták viccesebbek. De a békák sokkal többet játszanak. Van béka babaházuk is? Buta Pepa, mi is a kedvenc játékod? Hogy mi? Hát a dagonyázás. Igen, a békák is imádnak dagonyázni. Igen, Zsoli, játszunk békásat. Kis béka lettem. Kis béka vagyok. A békák találtak egy szép nagy pocsolyát maguknak. Pepa és Zsoli nagyon szeret pocsolyázni. Sőt, mi több, minden malac imád dagonyázni. A lepkék és a giliszták nagyon szépek. De a békákat jobban szeretem. A fogtündér. Pepa és Zsoli kedvenc étele vacsorára a spagetti. Micsoda zajok! Végeztem! Akkor maradjatok csöndben. Mi volt ez? Ez egy fog. És honnan jöhetett ki? Pepa, jó lenne, ha tükörbe néznél. Ez az én fogam. És ki esett? Semmi baj, Pepa. Csak egy tejfog volt. Mindenkinek kiesik. Nő helyette új mama. Igen, persze, Pepa. Ez azt jelenti, hogy ma éjjel meglátogat a fogtündér. Fogtündér? Igen, a fogtündér. Ha este beteszed a fogad a párna alá, eljön érte a fogtündér. A fogtündér elviszi a fogadat, és helyette ad neked egy fényes pénzérmét. Ha nagy leszek, fogtündér akarok lenni. Ohohoho. És te mi leszel, ha nagy leszel, Zsoli? Dino bácsi. Dino bácsi. Gyorsan, Zsoli, lefekvés. Nehogy lemaradjunk a fogtündérről. Lefekvés előtt Pepa és Zsoli fogat mos. Pepa, mit csinálsz? Megmosom a fogam, hogy szép fényes legyen, ha jön a fogtündér. Pepa alig várja az éjszakát. Pepa a párna alá teszi a fogat, hogy a fogtündér megtalálja. Jó hét, Pepa és Zsoli.
Jó hét, mama! Jó hét, papa! Jó hét, kis palackáim! Zsoli, nem akarok elaludni. Maradjunk fent sokáig, és lessük meg a fogtündért. Ez a fogtündér sokat késik. A fogtündér nem kapkodja el az érkezését. Hol van az a fogtündér? Mi ez a zaj? Csak nem a fogtündér. Zsoli, te is hallod? Ó, Zsoli! Ó, ez csak Zsoli. Olyan fáradt, hogy elnyomta az álom. Zsoli nem tudott egész reggelig ébren maradni, de én igen. Akkor is fent maradok, és megvárom a fogtündért. Csak nem fogok elaludni. Megjött a fogtündér. De Peppa elaludt. Hello, Peppa! Elfogadod ezt az érmét cserébe a fogacskádért? Milyen csillogó fog! Köszönöm, Peppa! Jó hét! Peppa, Zsoli, ébresztő reggel van! Mi? Én nem is aludtam! Na, itt járt a fogtündér? Nem! Nézzük be a párnád alá! Ide néz, Peppa! A fogtündér itt hagyott neked a fogacskádért egy érmét! Hurrá! Mégis elaludtál, nem igaz? Lehet, hogy pár percre elszundikáltam, de legközelebb fennmaradok reggelig, és meglesem azt a híres fogtündért. Kincsvadászat! Nagyapi és nagymami kincsvadászatot készítettek elő az unokáknak. Nagymami megrajzolja a térképet. Nagyapi elássa a kincset a kertben egy titkos helyen. Nagyapi, elkészültél? Peppa és Zsoli mindjárt itt lesz. Csak semmi pánik, nagymami. Megjött Peppa és családja. Gyorsan, nagypapi, itt vannak. Ó, mindjárt kész. Nagyapi az utolsó pillanatban lett kész. Nagymami, megjöttünk. Mamami. Szervusztok, malackáim. Nagyapi. Papapi. Ó, kicsi tengerészek. Peppa, Zsoli, ma kincsvadászatot játszunk. Valahol a kertben el van ásva a nagy kincs. Hű, kincs. De hol van? Még meg kell keresnetek. Tessék, egy térkép Peppának. És Zsoli megkapja a kalózkalapom. Ahaj, Zsoli kapitány! Elég bonyolult ez a térkép. Papa, segítesz? Szívesen segítek, Peppa. Ebben jó vagyok. Nem is annyira könnyű. Papa malac feje lefelé tartott. Talán fordítsd meg? Igen, észrevettem. Egyszerű. A piros kereszt jelöli a kincs helyét. De hol van a kertben ez a két almafa? Nem tudom. Segítsünk nektek? Igen, léci. Az első nyom üvegben van. De hol lehet a palack? Látom már. Peppa megtalálta az első nyomot. Egy üzenet a palackban. Ide nézzetek. Palackposta. Ügyes vagy, Peppa. Olvassuk el, mi áll benne. Ó, egy kalózhajóról érkezett. Mama, elolvasod a kalózok írását? Ez a kalóz elég olvashatatlanul ír. A kalózok írásával nincs semmi baj. Nem tudom kibogozni. A kalóz azt írta, hogy kövessétek a nyilakat. A nyilakat?
Zsoli megtalálta a nyomot, faágakból kirakott nyilakat. Nézzétek, erre mutatnak! Peppa és Zsoli követi a nyilakat. Nézd, Zsoli, egy kulcs! Peppa ismét nyomot talált. Egy kulcs. Ügyes vagy, Peppa. Már csak a ládát kell megtalálnotok. Ehhez a kulcshoz. De már nincsen több nyom. Vesz még egy pillantást a térképre. Nézd, Peppa, a rajzon két almafát látsz. Itt egy almafa. Á, és itt is egy almafa. Akkor itt kell lennie a kincsnek is. Nézzük meg. Ajjaj, szerintem itt nem lesz semmi. Várjatok, hallok valamit. A kincs! Hurrá! Ügyes! És nálam van a láda kulcsa. Ó, el sem tudom hinni. Aranypénzek! Mekkora szerencsénk van. Még annál is nagyobb, Papa Malac. Ha jobban megnézed, csokoládét rejtenek. Mindenkinek jut egy aranycsoki tallér. Peppa és Zsoli imádja a csokoládét. Minden malac szereti a csokoládét. Nagymami, nagyapi, ez volt életem legjobb kincsvadászata. Szeles kastély. Peppa és családja ma kirándulni megy. Peppa, Zsoli, ma elmegyünk a Szeles kastélyba. Mi az a Szeles kastély, Papa? Egy kastély egy nagyon magas hegyen. Zsoli szereti a kastélyokat. A Szeles kastélyok szerintem fiúknak való dolgok. Ugyan, Peppa, tetszeni fog. Gyönyörű a kilátás a Szeles kastély tetejéről. Még nagymami és nagypapi házát is látni. Hűha, menjünk! Én nézem a térképet, Mama Malac pedig vezet. Biztos vagy benne, Papa Malac? Ha te nézed a térképet, eltévedünk és morcos leszel. Nem fogunk eltévedni, és nem leszek morcos. Akkor irány a Szeles kastély! Közel vagyunk már, Papa? Nem igazán. Ó. Nincs kedvetek játszani? De van! Játszunk, én vagyok ott. Rendben, én kezdem. Papa Malacnak titokban ki kell nézni valamit, a többieknek pedig ki kell találniuk, mi az. Látok a kicsi szememmel valamit, aminek a színe piros. Piros? A ruhám? Az piros? Nem. Nem a ruhádra gondoltam. Az autó. Kitaláltad a mi piros autónk. Én jövök. Látok a kicsi szememmel valamit, aminek a színe kék. Zsoli kék pólója. Nem! Talán valami itt a kocsiban? Szabad a kaszta? Igen. Az ég, a kék ég. Nyertem! Papa Malac, tudod, hogy hol vagyunk? Pontosan tudom, hogy hol vagyunk. Habár ez az út nem pontosan úgy néz ki, mint itt a térképen. Ó, Papa Malac! Eltévedtünk? Nem tévedtünk el. Akkor hogy jutunk el innen a Szeles kastélyba? Már is megmondom. Megvan, hívjuk fel a nagymamiékat. Semmi szükség rá, hogy felhívd nagymamit és nagypapit. Oda találok még, ha egy egész napba is kerül. De nekünk nincs egy egész napunk. Hello! Itt nagypapi Malac beszél. Nagypapi, úton a Szeles kastélyba egy kicsit eltévedtünk. Ezek szerint Papa Malac nézi a térképet. Igen, Papa Malac nézi a térképet, és most éppen egy kicsit morcos. Én nem vagyok morcos. A legjobb útvonal. Maradjatok végig a főúton, amíg meg nem látjátok a Szeles kastélyt pont előttetek. Köszönjük, nagypapi. Maradjunk a főúton, amíg észre nem vesszük a Szeles kastélyt. Ahogy gondoltam. Nézzétek, az ott egy kastély? Igen, az a Szeles kastély. Gyerünk, kocsi! Gyerünk, kocsi! Meg tudod csinálni? Hurrá!
Hűha, milyen magas! Menjünk be! Csodálatos fentről a kilátás! Hű! Micsoda kilátás! Mama, az ott a nagymamiék háza! Igen, az! Olyan messze van! Nézzünk körül a távcsővel! Nézhetem én először! Igen, de hagyd Zsolit is nézelődni! Wow! A távcsőben minden nagyobbnak látszik. Látom nagymamit és nagypapit! Nézd, Zsoli! Nagymami! Nagypapi! Zsoli integet nagymaminak és nagypapinak. Buta, Zsoli! Nagymami és nagypapi túl messze vannak ahhoz, hogy lássanak integetni. Megvan, hívjuk fel őket! Halló! Nagypapi, látunk titeket a szeles kastélyból. Integessetek! Nagymami és nagypapi integet nekünk. Imádom a szeles kastélyt! Palacsinták! Teaidő van. Mama malacnak pedig van egy meglepetése. Ma? Palacsintát fogunk csinálni. Palacsintát? Az nagyon finom. Imádom a palacsintát. A palacsintát mindenki szereti. Én a palacsintasütés mestere vagyok. Bízzátok csak rám. Biztos, papa malac. Legutóbb elég morcos voltál, amikor a földre ejtetted a palacsintát. Dehogy, egyáltalán nem voltam morcos. Rossz volt a palacsintasütő. Mama, segíthetünk palacsintát sütni, léci. Igen, segíthettek a tésztánál. Először is teszek egy kis lisztet a tálba. Ó! És most tojást. Aztán tejet. És jól összekeverem. Mama, keverhetem én is? Persze, Peppa. Peppa szeret keverni. Zsoli is szeret keverni. Nem, Zsoli, így. Rendben, elég a keverésből. Üljetek az asztalhoz, amíg megsütöm a palacsintákat. Mama malac meg fogja fordítani a palacsintát. Hurrá! Magasabbra is dobhatnád, mama malac. Akkor mutasd meg nekünk, amikor a saját palacsintádat sütöd. Az első palacsinta Zsolié. Mama malac egy kis szirupot önt Zsoli palacsintájára. Nyám, nyám, mama. Finom. Ez a palacsinta Pepáé. Hurrá! Magasabbra is dobhatnád, mama malac. Majd megmutathatod, ha a saját palacsintádat készített, papa malac. Szirupot is kérek. Finom. Ez a palacsinta mama malacé. Hurrá! Még mindig nem dobod elég magasra, mama malac. A következő palacsinta a tiéd. Úgyhogy megmutathatod, hogyan kell ezt csinálni. Igazán finom. Mindenki figyel! A jó palacsinta sütésének titka, hogy jó magasra fel kell dobni a levegőbe. Egy, kettő, három, hoppla! Buta papa. Ez talán egy kicsit túl magas volt. Milyen kár! Ez volt az utolsó palacsinta. Nem lehet olyan nehéz leszedni onnan. Jaj, papa malac nem éri el a palacsintát. Ne aggódj, papa malac, azt hiszem tudom, hogy szedjük le. Az emeletre, gyerekek! Erre! Vajon mit tervez mama malac? Háromra mindannyian elkezdünk föl-le ugrándozni. Egy, kettő, három, ugrás!
Mit csinálnak ezek? Sikerült. Megvan papa malac palacsintája. Papának a fején van a palacsinta. Kérsz egy kis szirupot is? Igen, kérek. Egy, kettő, három, hoplá! Nyami, mami. Gyerekekre vigyázni! Mama Malac és Papa Malac nem tölti otthon az estét. Nagymami és nagypapi fog vigyázni a gyerekekre. Nagymami! Nagypapi! Nagymami! Nagypapi! Szervusztok, kis drágáim! Sziasztok! Peppa, Zsoli, lefeküdni gyorsan! Jó ét, kis malackáim! Jó ét, szép álmokat! Jó ét, mama! Jó ét, papa! Milyen aranyosak! Most szépen aludjatok! Igen, mama! Olyan jól neveltek! Mama Malac és Papa Malac elindul otthonról. Peppa és Zsoli annyira jók. Rögtön el is aludtak, ahogy az anyjuk kérte őket. Ez a gyerekvigyázás egyszerű. Zsoli! Zsoli, ébren vagy? Milyen furcsa zajok? Talán megnézhetnénk, mi újság az emelet. Peppa, Zsoli, ébren vagytok? Nos, igazam volt. Gyorsan elaludtak. Akkor ezek szerint mégsem Peppa és Zsoli csapta azt a hatalmas zajt. Én nem hallok semmit. Azt hiszem, a gyerekek valóban alszanak. Nézzük meg, hogy mi van a tévében. Kertészkedés. Ma a rózsákról fogunk beszélni. Ó, imádom a kertészkedős műsorokat. A Kivcs Gates egy rendkívül tüskés rózsafaj. A meccést kezdjük a virág tetejénél, majd lefelé haladva nyessük le a kis hajtásokat. Nagypapi! Peppa, Zsoli! Már rég aludnotok kéne. Zsoli és én nem vagyunk álmosak. Tévészhetünk veletek. Végül is egy kis tévénézés talán majd elálmosít titeket. Hurrá! A grönlandi rózsa egy ritka és különleges élmény a kertészek számára, de sajnos elég lassan nő mérsékelt éghajlaton. Ez a műsor nagyon unalmas. Nagypapi! Nem játszhatnánk azt, hogy feldobsz, aztán elkapsz minket? Rendben. De mindenki csak egyszer. Hó! Hú, nehezebbnek tűnsz, mint régen. Most Zsoli következik. Én jövök. No, ez az. Magasabbra. Nagypapi talán egy kicsit elfáradt. Megvan! Nagymami, fogócskázzunk! Te vagy a fogó! Kapjál, ha tudsz! Úgyse kapsz el! Mama Malac és Papa Malac hazaért. Remélem, a mi kis malackáink már alszanak. Ha-hú! Van itt valaki?
A kicsik valóban alszanak, és a nagyok is. Balettóra! Peppa első balettórájára igyekszik. Ő Madame Gazella, a balettanárnő. Te biztosan a kis Peppa vagy. Én Madame Gazella vagyok. Csókolom, Madame. Nagyon aranyos vagy. Nos, hadd üdvözöljelek életed leges-legelső balettóráján. Később érted jövök. Szia! Érezd jól magad. Itt vannak Peppa barátai, Candy cica, Suzi bárány, Deni kutya, Rebeka nyúl és Pedro póni. Gyerekek, ma érkezett hozzánk egy új diák, Peppa malac. Most szaladj szépen a társaidhoz. Sziasztok, srácok! Szia, Peppa! Gyerekek, kezdjük a demipliével. Demi, plié. Most egy kis ugrás. Petit jeté. Bájosan és szépen. Petit jeté. Bájosan és szépen. Petit jeté. Bájosan és szépen. A balettóra nagyon jó mulatság. Emeljétek a karotokat. Képzeljétek, hogy gyönyörű hattyúk vagytok. És szerintetek milyen hangja lehet egy hattyúnak? Bájosan és szépen! Peppa szeret táncolni. Mindenki szeret táncolni. Mami, mind úgy táncoltunk, mint a hattyúk. Peppa rendkívül ügyes volt. Gyönyörűen és bájosan táncoltam. Ez csodás. Megmutassam, hogy csináltam. Menjünk haza előbb. Aztán megmutathatod Papa Malacnak, Zsolinak és nekem. Viszlát! Peppa és Mama Malac hazaért. Papa, Zsoli, megmutatom, hogyan kell balettozni. És nagyon nehéz. Nekem könnyű volt. De te, Zsoli és Mami talán nehéznek találjátok majd. Először is kell valamilyen zene. Jól van. Most, Zsoli, Papa és Mama, csak utánozzatok engem. Madame Gazella vicces szavakat használt, de igazából csak a lábatokat kell hajlítani és ugrani. A petit jeté. Papa! Te tudod a vicces szavakat. Mama Malacsal valaha nagyon jól balettoztunk. Csak óvatosan, Papa Malac. A kedvencünk a pas de deux volt. Hoppá! Oh! Nem pont így emlékeztem erre. Buta, Papa Malac. Talán hagyjuk a balettet Peppára. Igen, nekem megy a legjobban. Csodaszép hattyú vagyok. A vihar. Egy kellemes, meleg nap a mai. Peppa és Zsoli piknikezik. Itt van neked egy kis narancslé, Maci.
Mit mondasz? Nagyon köszönöm, Peppa. Nagyon szívesen, Maci. Itt van neked egy kis narancslé, Dino bácsi. Mit is mondtál? Grrr. Neked is nagyon szívesen, Dino bácsi. Szeretne Maci úr vagy Dino bácsi egy kis süteményt? Nem vagyunk éhesek. Peppa és Zsoli az összes sütit megehetik. Köszönöm, Maci. Mi ez a furcsa zaj? Peppa, Zsoli, gyorsan gyertek be a házba! Mama, olyan furcsa hangot hallottunk! Dörög az ég, Peppa. Azt jelenti, sok villám lesz nagyon nagy esővel. Gyorsan be a házba, mielőtt esni kezd! Ne aggódjatok! Még nagyon messze van innen ez a vihar. Az ég egyre sötétebb és sötétebb. Hatalmas vihar készülődik. Peppa, Zsoli, az összes játékot behoztátok a kertből. Dino bácsi! Jól van, Dino bácsi biztonságban van. Maci, Macit a kertben felejtettem. Vizes lesz! Ne aggódj, Peppa! Papa malac megmenti Macit. Jobb, ha sietsz, Papa malac, mindjárt esni fog az eső. Én mindent tudok az ivatarokról. Még sokáig nem esik. Ahogy gondoltam, még sok idő van, mire elered. Szegény Maci, bőrigázott. Igen, szegény Maci. Szárítsuk meg. Szegény Maci. Kész is vagy, Maci, megszáradtál. Pepci, mi lesz szegény papával? Én is bőrigáztam. Ó, ne haragudj, Papa malac, megszárítunk. Meg is vagy, Papa malac, szépen és szárazon. Ó. Az eső bejön a házba. Vízes lesz a padló. Újjaj, mit tegyünk, Papa malac? Ne aggódjatok! Papa malac egy vödörrel próbálja felfogni a vizet. Szép volt, Papa malac. Pofon egyszerű volt. Ó, mi ez? Ó, gyorsan, kell még valami a víz alá. Ügyes vagy, Peppa. Pofon egyszerű. Á! Mama, nagyon hangosan dörög az ég. Semmi baj, gyerekek, ne féljetek. Számoljunk minden dörgés és villámlás között. Minél tovább tudunk számolni, annál messzebb van a vihar. Egy, kettő, három. Ez három. Egy. Kettő, három, négy, öt. Ez öt. A vihar távolodik. A vihar elment. Hurrá! A vihar miatt a kert tele van sáros pocsolyákkal. Peppa szeret sáros pocsolyákban ugrálni. Mindenki szeret sáros pocsolyákban ugrálni. Imádom a vihart. Jó sok sáros pocsolyát csinál. Fröccs, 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 fröccs. Autómosás. Papa malac vidékre viszi a családot kirándulni. Gyerünk! Mindenki kész van? Kész! Igen, Papa malac, kész vagyunk. De az autó nincs kész. Nézd, milyen piszkos. Ó, nem is olyan rossz. Látnád, hogy néz ki belülről? Ó, huncut rendetlen papa. Huncut rendetlen papa. Nézzétek ezt a szemetet. Újságok.
Azok az enyémek. Cukorkák. Azok az enyémek. Dino bácsi. Dino bácsi. Grrr. Ki kell takarítanunk az autót indulás előtt? Ó, igazad van, mama malac. Mama, segíthetünk kitakarítani? Ha van kedvetek. Hurrá! Papa malac meleg szappanos vízzel mossa le a kocsit. Papa malac a tetőt mossa. Mama malac a motorház tetőt. Peppa az ajtókat mossa. Zsoli az ablakokat akarja mosni, de ő még túl kicsi. Szegény Zsoli, hadd segítsek. Ó, jaj, Zsoli beleejtette a szivacsot egy sáros pocsolyába. Zsoli, megint összesározod az autót. Majd én lemosom helyetted. Peppa, ne használd a... saras vizet. Sajnos Peppa ráöntötte a sarat az egész autóra. Ó. Ne aggódj, majd a kertislaggal lemossuk. Igen, igen. Tarthatom a slagot. Peppa tartja a csövet, Papa malac pedig megnyitja a csapot. Hol van a víz? Ó, oh, Peppa, hagyd abba! Bocs, mama! Ó, oh. Oh, Papa malac, zárd el a vizet, kérlek! Ó, aggodalomra semmi ok. Ó, jaj, mindenki vizes lett. De legalább az autót lemostuk. Magunkat is lemostuk. Szárítkozzatok meg, amíg én letörlöm a kocsit. Szia, papa. Sziasztok. Papa malac kifényesíti az autót, így látja benne a saját arcát. Milyen vicces arc? Ó, még több vicces arc. Ez Peppa és Zsoli. És mama malac. Milyen szép csillogó autó. Igen, én nagyon értek ezekhez a dolgokhoz. Menjünk, ma én vezetek. Mindenki kész van? Kész! Akkor indulás! Remélem, mind vigyázni fogtok ma a kocsira. Igen, mama. Igen, mama malac. Ó! Mama, megint teljesen összesároztad a kocsinkat. Rendetlen, mama malac. Huncut, rendetlen, mama. Az ebéd. Peppa és Zsoli eljött ebédre nagymamihoz és nagypapihoz. Nagymami! Nagymami! Sziasztok, kicsikéim! Szeretnétek hozni néhány zöldséget a kertből ebédre? Igen! Nagypapi! Nagypapi! Szia, Peppa! Szia, Zsoli! Ez nagypapi zöldséges kertje. Az összes zöldséget maga nevelgette. Grrr. Mi ez? Dino bácsi! Ó, Dino bácsi! Válasszunk néhány zöldséget ebédre, gyerekek! Peppa, szereted a paradicsomot? Igen, nagypapa! Zsoli, szereted a paradicsomot? Nem! Zsoli nem szereti a paradicsomot. Ó, jaj!
A salátát szeretitek? Igen, nagypapi. Nem. Zsoli a salátát sem szereti. Ajjaj, szereznem kell valamit, amit Zsoli is szeret. Szereted az uborkát? Fúj! Zsoli nem szereti az uborkát, nem szereti a salátát, és nem szereti a paradicsomot. Na Zsoli, mégis milyen zöldséget szeretsz? A csoki tortát! Buta Zsoli, a csoki torta nem is zöldség. Talán Zsoli csak akkor szereti a zöldséget, ha szép salátaként van elkészítve neki. Ó, szép, friss paradicsomok, salátalevelek és uborka. Először meg kell mosnunk őket. Peppa és Zsoli segít nagymaminak megmosni a zöldségeket. Talán ennyi mosás elég. Nagymami elkészíti a salátát levelekből, paradicsomból és uborkából. Nagypapi, hívj minket ebédelni. Ebéd! Nagymami pizzát sütött ebédre. És itt egy kis saláta, nagypapi paradicsomából, salátaleveléből és uborkájából. Jó étvágyat mindenkinek! Zsoli megette a pizzáját, de Zsoli nem szereti a paradicsomot, sem a salátalevelet, sem az uborkát. Ó, jaj, Zsoli, nem szereted a salátát? Nem. Zsoli, kóstold meg ezt a finom kis paradicsomot. Nem. Zsoli, ez uborka. Nagypapi termesztette a kertjében. Kóstold meg a salátát, Zsoli. Nagyon finom. Nem, nem, Zsoli. Figyeld, mit csinálok. Ez egy dinoszaurusz. Dino bácsi! Zsoli szereti a dinoszauruszokat. Zsoli paradicsomot, salátát és uborkát eszik. Ügyes vagy, Zsoli! Kész még egy kicsit, Zsoli? Nem. Zsoli, túlságosan megteltél ahhoz, hogy még több paradicsomot, salátát vagy uborkát egyél? Zsoli semmit nem tud már enni. Zsoli, biztosan semmit sem tudsz már enni? Zsoli semmit nem tud már enni. Jól van. Akkor biztosan csoki tortát sem kérsz. Csoki tortát! Én mondom Zsolinak, mintha visszatért volna az étvágya. Kempingezés. Peppa és családja kempingezni megy. Imádok kempingezni. Itt vagyunk. Hurrá! Peppa, Zsoli, ez volt a sátram, amikor még kicsi voltam. Papa, hogy fogsz ebből sátrat csinálni? Ne aggódj, Peppa. Én nagyon értek a kempingezéshez. Mama malac, húzd a sátrat a rúdra. Látod, ez az. Pofon egyszerű. Ó. Ezek jók valamire? Hát persze. A cövekekről megfeledkeztem. A cövekek tartják egyben a sátrat. Így. Ez a sátor elég kicsi. Elég nagy volt nekem, amikor még kölyök voltam. Lehet, hogy most egy kicsit kicsinek tűnik. Mert elég sokat nőttél azóta, hogy gyerek voltál, papa malac. És a hasad nőtt a legnagyobbra. Ha már hasról van szó, főzhetnénk valamit. Először is fát kell gyűjtenünk, hogy tüzet rakjunk. Jó! Peppa és Zsoli segít papa malacnak fát gyűjteni a tábortűzhöz. Zsoli, én fölveszem a botokat, te megviheted. Fát gyűjteni jó móka. Remek, ennyi fa elég lesz. Mesés tábortűzünk lesz. Most meggyújtom. Itt van a gyufa. Nincs szükségünk gyufára. Papa,
Hogy tudod meggyújtani gyufa nélkül? Ősi módszerrel gyújtok tüzet. Egyszerűen összedörzsölöm ezt a két botot. Papa Malac két botot dörzsöl össze, hogy meggyújtsa a tábortüzet. Hol a tűz, papa? Mindjárt kész. Hurrá! Pofon egyszerű. Akkor megmelegíthetjük a paradicsomlevest. Hallgassátok a természet hangjait. Mi ez a hang? Ez a tücskök ciripelése. Ez mi? Az egy bagoly. Nézzétek, ott van. Hí! És ez a hang mi? Ó, nem tudom. Ez a papa hasa. A gyomrom korgása az egyik legfontosabb hang a természetben. Azt jelenti, ideje enni. Imádom a paradicsomlevest. Én is. Ó, papának van még egy hangja a természetben. Tessék? Indulás, gyerekek, a sátorba. Késő van. Nem fogunk mind beférni. Ez a sátor túl kicsi. Jó lesz az. Menjetek csak. Menj arrébb, mama malac. Papa, túl nagy vagy ehhez a sátorhoz. Na mindegy. Akkor inkább kint alszom. Jó ét, papa malac. Jó ét, papa. Jó ét. Jó ét mindnyájatoknak. Mama malac, Peppa és Zsoli alszik a sátorban. Papa malac pedig kint alszik a szabad ég alatt. Imádok kempingezni. A szabad ég alatt aludni, fölöttem a csillagok. Talán ez most mégsem volt annyira jó ötlet. Reggel van. Papa, meleg és kényelmes volt a sátorban. Hol a papa? Papa malac eltűnt. Szegény papa malac, biztosan vizes lett és fázott. Hol lehet most? Mi ez a hang? Mintha valaki horkolna. Papa malac! Papa, jól vagy? Persze, hogy jól vagyok. Értek a kempingezéshez? A kocsiban aludtam. Buta papa. Imádok kempingezni. A faház. Peppa és Zsoli meglátogatja nagymamit és nagypapit. Nagymami! Nagymami! Sziasztok, kicsikéim! Mielőtt bejöttök a házba, vegyétek le a bakancsokat. Igen, Nagyi. Peppa, Zsoli, nézzétek, mit csináltam. Kis függönyök. Mire valók a kis függönyök, nagymami? Meglepetés. Akarjátok látni, mit csinált nektek nagypapi a kertben? Igen, szeretnék. Nagypapi! Nagypapi! Szia, Peppa! Szia, Zsoli! Nézzétek, mit csináltam nektek! Egy faházat! Egy faházat? Zsolinak és nekem? A kicsi függönyök a faházba kellenek. Hurrá! Peppa és Zsoli szereti a faházukat. Köszönjük, nagymami! Köszönjük, nagypapi! Ki akar elsőként bemenni? Én! Akkor menj csak! Mielőtt bemegyek a faházamba, le kell vennem a sáros bakancsomat. A saját faházamban vagyok! A saját faházamban vagyok! Zsoli, te is szeretnél bemenni a faházba? Igen, ki az? Egy Zsoli nevű kismalac szeretne meglátogatni. Bejöhet? De csak ha leveszi a sáros bakancsát. Zsoli, vedd le a bakancsodat, akkor bemehetsz Peppához a faházba. Ki az? Zsoli? Igen, ki az? Mama malac. Van még egy kis hely odabent.
tudnod kell a titkos jelszavunkat, és akkor bejöhetsz a házba. Értem, és mi a titkos jelszó? Halkan megsúgom neked. A titkos jelszó a papa nagy hasa. Értem. Mondd meg a jelszót. Papa nagy hasa. Úgy van. Papa nagy hasa. Szerintem ez egy nagyon buta titkos jelszó. Mama, mielőtt bejössz a házba, le kell venned a cipődet. Persze. Papának is van még hely. Mondd meg a jelszót, papa. Nem lehetne valami más a titkos jelszó, kérlek. Nem. Hát jól van. Papa nagy hasa. Helyes. Bejöhetsz, papa. Vedd le a cipődet. Nem hiszem, hogy beférek ezen az ajtón. Mert túlságosan nagy a hasad. Megvan. Papa malac a tetőn át, be tud mászni a házba. Peppa, Zsoli, mama malac és papa malac mind a faházban van. Nagymami, imádom a faházunkat, soha nem akarok kimenni. Az jó, Peppa. De biztosan nem akarsz meglátogatni az én házamban? Nem, köszönöm, nagymami. Akkor viszont nagypapival kettesben kell megennünk az összes finom, meleg süteményt. Süti! Nagymami! Itt vannak a finom sütik, de ha be akarsz jönni a házba, meg kell mondanod a titkos jelszót. Ez könnyű! A papa nagy hasa. Úgy van. Szerintem ez akkor is egy nagyon buta titkos jelszó. Chloe báb színháza. Peppa és családja meglátogatja Malac bácsiékat és Chloe kuzint. Fogadok, hogy ebéd után Malac bácsi elalszik, ahogy mindig szokott. Papa malac, ne mondj ilyeneket a testvéredről, és ne a kicsik előtt. De így van. Malac bácsi túl sokat eszik ebédre, aztán elalszik, és így szokott horkolni. Peppa, Zsoli, felejtsétek el, amit mondtam. Rendben, papa. Peppáék végre megérkeztek a nagynéniékhez. Hello, néni! Szia, Malac bácsi! Szia! Hát, sziasztok! Szia, kedves bátyám! Malac bácsi papa testvére. Chloe, Peppa és Zsoli unoka testvére. Szia, Chloe! Szia, Peppa! Szia, Zsoli! Mutatok nektek valamit. Várj meg! Ez a vadi új bábszínházam. A papa csinálta nekem. Már festettem két babát. Az egyik neve Chloe. Hello, Chloe Malac vagyok. Ő pedig a papám. Bácsikám. Szia, Peppa. Malac bácsi vagyok. Chloe, Zsolival mi is csinálhatunk bábut. Igen. Chloe megrajzolja a bábú szemét. És most a száját? Mehet. Peppa a nevem. Zsoli, te milyen bábút szeretnél? Dino bácsit. Dinoszauruszt? Zsoli mindig mindenre azt mondja, hogy Dino bácsi. Jól van. Egy ijesztő Dino bábút. Chloe készít Zsolinak egy dinoszauruszt. Éles fogai vannak. Tessék, a dinoszauruszod. Gyertek ebédelni! Megyünk! Ebéd után kezdődik az előadás. Hurrá! Malac néni spagettit főzött. Nagyon finom vasárnapi ebéd. A legfincsibb spagetti. Látszik, hogy testvérek vagytok. Le sem tagadhatják. Miből gondolod?
Teljesen mások vagyunk. Peppa, Zsoli és én szeretnénk mutatni valamit. Fantasztikus, szóljatok, ha kész. Majd jövünk. Bábszínház, ez jól hangzik. Kaphatok még egy kis tésztát? Én sem laktam jól. Kezdődik az előadás. Hello, az én nevem Chloe. Az enyém meg Peppa. Hű, egy dinoszaurusz. Milyen félelmetes. Én mondom, nagyon jó darab. Malac bácsi vagyok. Szia, Malac bácsi. Szia, Peppa. Ho, ho, ho. Pont olyan, mint te. Ugyan, nincs is ekkora pocakom. Ho, ho, remélem ízlett az ebéd. Malac bácsi, megint el fogsz aludni, és álmodban horkolsz tovább. Hogy érted ezt? Papa szerinte mindig elalszol, és hangosan horkolsz. Pont így. Ó, igaza van. Mindig horkolni szoktam. Ó, Papa Malac, nem kellett volna ilyet mondanod. Azt hiszem, egyikőjük sem figyel ránk igazán. Papa Malac és Malac bácsi elaludt. Látszik, hogy testvérek. Mi történt? Már elkezdődött az előadás. Bók uram! Peppa a babaházával játszik. Zsoli is csatlakozik. Peppa megteáztatja a babacsaládot. Figyelj, Zsoli, én vagyok az apa és az anya, te meg a gyerekek. Gyerekek, gyertek teát inni, mossatok gyorsan kezet. Zsoli lefekteti a babákat. Jait! Zsoli, miért fektetted le a gyerekeket? Még nem is ittak teát. Zsoli altatósat játszik. Gyerekek, gyertek a konyhába azonnal, vagy nem kaptok teát? Zsoli nem figyel, a fektetéssel van elfoglalva. Zsoli, ha az én babáimmal akarsz játszani, hozd le őket a konyhába teázni. Tessék, Zsoli, hozzál vizet a teáskannába. Gyerekek, gyertek azonnal a konyhába. Mama, jövünk már! Zsoli elmegy vizet szerezni a teához. Zsoli egy pókot talált a mosdóban. Zsoli szeretne barátkozni vele. Zsoli kedveli a pókot. A pók is kedveli őt. Peppa szeret teát főzni. Hol a csokis sütemény, Papa? Tegnap nem ettük meg mindet. Ó, bocsánat, Mama, de valahogy elfogyott. Ó. Falánk, Papa. Zsoli lefekteti a pókot. Jait! Zsoli, te meg mit csinálsz? Segíts megteríteni az asztalt. Segítség, segítség! Papa, egy pók van a szobámban! Semmi baj, Peppa. Kérlek, Papa, vidd ki onnan! Nem kell félni! Szia, Zsoli, láttad azt a pókot? Annyira csúnya! Csinálj valamit! Nem kell félni tőle, Peppa. A pók nagyon-nagyon kicsi, és nem bánt bennünket. Semmi baj. A papa kiviszi a szobából. Elég nagyra megnőtt, nem? Szólok a mamának is. Mama, Malac! Szia, kedves pók uram! Peppa felbátorodott. Szereti a babaházamat. Sziasztok, malackák! Hallom, találtatok egy kis pókot. Kiviszem innen, hogy nyugodtan tudjatok játszani. Mama,
Pók uramnak neveztem el. Ó, Pók uram elég méretes, nem? Peppa és Zsoli kedveli a pókot. Jó hét. Zsoli lefekteti az ágyba. Ne, Zsoli! Szomjasnak látszik, nem akar még lefeküdni. Éhes vagy, kedves pók uram? Nem kér süteményt? Peppa már nem is fél a póktól. Mama, papa, üljetek le! Mindnyájan kedves pók urammal teázunk ma délután. Kértek teát? Kérek! Kérek! De finom! Peppa imádja a tea délutánokat. Ez a tiéd, kedves pók uram. Micsoda? Köszönni szeretnél a papámnak? Szia, papa malac! Hagyd abba, elég lesz, Peppa. Hadd igye meg a póka teáját. Csak nem félsz tőle, papa? Nem, persze, hogy nem. Vidd innen! Peppa megszerette a pókot. Mindenki kedveli pók uramat. A vásárlás. Peppa és Zsoli vásárolni megy. Peppa és Zsoli szeret vásárolni. Zsoli szívesen ül a kocsiba. De Peppa is. Papa, én is beülhetek a kocsiba. Te már túl nagy vagy ehhez, Peppa. Oh. De segíthetsz vásárolni. De jó! Négy dolgot írtam össze otthon. Paradicsom, spagetti, hagyma és gyümölcs. Majd én megkeresem. Erre! Peppa és Zsoli szeret vásárolni. Peppa, először a paradicsom. Már látom, látom már. Tessék a paradicsom, mama. Ügyes, Peppa. Egy, kettő, három, négy. Tedd bele a kocsiba. Megvan a paradicsom. Ügyes vagy, Peppa. Kihúzom a paradicsomot a listáról. Mi a következő? Spagetti! Spagetti! Jól mondod, Zsoli, de helyesen spagetti. Spagetti! A spagetti a malacok kedvenc eledele. Merre lehet a spagetti? Már látom! Erre! Spagetti! Nézd, mama! Itt a spagetti! Ügyes vagy, Peppa. Tedd a spagettit a kocsiba. Jó, mama. Spagetti. Zsoli, a neve spagetti. Spagetti. Most mi következik, Peppa? Rákcsa. A rákcsát nem írtuk fel. Rengeteg chips van otthon, Peppa. Mondj valami mást. Másra nem is emlékszem. Te emlékszel, Zsoli? Dino bácsi! Dino bácsi! Zsoli, ebben az áruházban nem lehet dinoszauruszt kapni. Nem, Zsoli. A következő a listánkon a hagyma. Hagyma? Majd elfelejtettem. Itt is van. Ügyes vagy. Egy, kettő, három, négy. Hagyma! Nagyon ügyes. Már majdnem mindent megvettünk. De valami még hiányzik. Egy virág? Ez is a listán volt? Nem, Zsoli. A hiányzó dolog a gyümölcs. Semmi baj, Zsoli. Most te választhatsz. Hol a gyümölcs? Erre! Van alma, narancs, banán és egy óriási dinnye. Milyen gyümölcsöt vegyünk, Zsoli? Almát? Narancsot? Banánt? Dinnyét? Ez a pénztár. Itt kell kifizetni az árut. Paradicsom, spagetti,
Hagyma, dinnye, csoki torta. Csoki torta! Csoki torta. Szerepelt a listán? Peppa, te tetted be a csoki tortát a kocsiba? Nem, mama. Zsoli, te tetted be a tortát a kocsiba? Nem. Nos, nem is én voltam. Akkor ki? Nasolni valónak jó lehet. Papa malac! Na de papuska! Bocs, de olyan finomnak látszott. Most is annak látszik. Tegyünk úgy, mintha felírtuk volna. Csoki torta! Hurrá! Bújócska! Peppa és Zsoli bujócskázik. Most Zsoli a soros az elbújásban. Gyorsan találnia kell egy búvóhelyet, mielőtt Peppa befejezi a számolást. Egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét, Zsoli talált egy búvóhelyet. Kilenc, épp időben. Tíz. Aki bújt, aki nem, megyek. Peppának meg kell találni a Zsolit. Megvagy! Peppa megtalálta Zsolit. Zsoli, túl gyorsan észrevettelek téged. Most Peppa fog elbújni. Egy, dettó, várom. Segíthetek számolni? Egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét, nyolc, kilenc, tíz. Jól van, Zsoli, kinyithatod. Most Zsoli fogja megkeresni Peppát. Peppa nem az asztal alá bújt. Zsoli, odafönt is megnézted már? Peppa az ágy alatt sincs. De mi lehet ez a furcsa hang? Peppa nincs a függöny mögött. Már megint itt ez a fura hang. Mi lehet ez? Zsoli végre megtalálta Peppát. Zsoli megtalált. Most a papának kell elbújnia. Ó, Zsoli szívesen bújik helyettem. De Zsoli nem tud jól bujócskázni. Most biztosan ügyesebb lesz. Menj hunyni, és számolj tízig. Egy, kettő, jaj, ne! Peppa könnyen meg fogja találni. Öt, Zsoli, hat, gyere csak ide. Hét, nyolc, kilenc, tíz. Aki bújt, aki nem, megyek. Ó, Zsoli most nincs az asztal alatt. De Zsoli eddig mindig az asztal alá bújt. Az emeleten is megnézted már? Tudom, hol lehet. Zsoli a kosárban lesz. Ó. Zsoli nincs a nagy kosárban. Akkor hol lehet? Peppa sehol sem találja Zsolit. Apa, sehol sem találom Zsolit. Szent egek, nem tudom, merre lehet. De mintha az újságban írnának egy eltűnt malacról. Zsoli, megvagy!
Zsoli, ez igazán jó búvóhely volt. Zsoli egész idő alatt a papa nagy újságja mögött rejtőzködött. Az óvoda! Peppa és Zsoli óvodába megy. Ez lesz Zsoli első napja. Zsoli, nagyon várod már az óvodát? Papa, nem lehet, hogy Zsoli még túl kicsi, hogy óvodába járjon velem? Nem lesz baj, Peppa. Te is ott leszel. És Dino bácsi nem lesz egyedül. Grrr, Dino bácsi. De én a nagyokkal szeretnék játszani. Nem Zsolival és a vacak Dinójával. Jajaj, Peppa nem örül, hogy Zsoli is óviba jár. Megjöttünk! Papa, biztos, hogy Zsoli már elég nagy fiú. Nem lesz itt baj. Na jól van, akkor jöjjön. Sziasztok! Gazella néni vigyáz a gyerekekre az oviban. Sziasztok! Ő itt a kisöcsém, Zsoli. Szervusz, Zsoli! Én is szeretnék egy ilyen kisöcsikét. Valóban. Hello, Dani kutyus vagyok. Ez egy dinoszaurusz? Az csak egy játék dinoszaurusz. Grrr, Dino bácsi. Brilliáns. Dino bácsi. Grrr. Dino bácsi. Grrr. Ő de megijesztettél. Brilliáns. Zsoli az én kisöcsém. Brilliáns malac. Peppa büszke Zsolira a kisöccsére. Mutassuk meg Zsolinak, hogyan kell képet festeni. Zsoli nem tud szépen festeni. Akkor majd te segítesz neki. Igen, én ügyes vagyok. Megmutatom, hogy kell virágot rajzolni. Zsoli, megmutatom neked, hogyan kell virágot rajzolni. Először egy nagy kört kanyarítunk. Nem, Zsoli, nem pont azzal a színnel. Most hozzáillesztjük a szirmokat. Zsoli, nem olyan alakúak. Most jön a szár, meg a levelek. Kész van. Zsoli, mindent elrontottál. Lássuk, milyenek lettek. Egy virágot festettem. Ügyes vagy, Peppa. Zsoli pedig egy igazi dinoszauruszt rajzolt. Grrr, Dino bácsi. Brilliáns. Szerintem Zsoli és Peppa rajzát ki kéne állítanunk. Hurrá! Peppa, igazán nagyon büszke lehetsz a kis testvéredre. Az is vagyok. Délután van, a szülők eljöttek a kicsinyeikért. Máskor is lejöhet Zsoli. Igen, és festhet nekünk még egy szép képet. Legközelebb mit rajzolsz nekünk, Zsoli? Dino bácsi! Még egy dinós képünk lesz. Akár meg is taníthatnál minket dinót rajzolni. Brilliáns? Igen, brilliáns. Brilliáns. A csuklás. Mm.
Peppa, Zsoli, papa és mama együtt reggelizik. Szép napos nyári nap van. Peppa és Zsoli alig várja, hogy kimehessen a kertbe. Mama, kimehetnénk játszani? Persze, kimehettek, ha befejeztétek a reggelit. Zsoli, lassabban idd a narancslevet. Zsoli túl gyorsan itta a narancslevet, és most csuklik. Akkor most már kimehetünk, mama? Majd, ha Zsoli nem csuklik. De Zsoli már nem csuklik, mama. Így van, Zsoli? Jól van, szaladjatok gyorsan játszani. És vigyázz az öcsédre. Peppa és Zsoli szeret a kertben játszani. Zsoli, én oda dobom neked a labdát, te pedig kapd el. Zsoli, fejezd be a csuklást. Zsoli! Most te dob nekem a labdát, én pedig elkapom. Zsoli! Baj van. Zsoli csuklása tönkreteszi a játékot. Zsoli, tudom, hogy mulaszthatjuk el. Csináld azt, amit mondok. Dörzsöld a fejed, és közben a pocid is. Jó, már biztos nem csuklasz. Peppa gyógymódja nem használt Zsolinak. Zsoli, valamit elrontottál. Én tudok egy jobb módszert a gyógyításhoz. Először ugor fel a levegőbe háromszor, de egy lábon. Aztán lengesd meg mind a két karod, és nyújts ki a nyelvedet. És most csukd be a szemed, és pördülj magad körül háromszor. Peppa újabb gyógymódja sem használt, Zsoli még mindig csuklik. Megvan! A gyógyításhoz a beteg malacot jól meg kell ijeszteni. Zsoli, meg foglak ijeszteni, de ne feledd, hogy ez csak játék, és a csuklásod miatt csinálom. Ugye tudod? Csak úgy fogok csinálni, mintha... Peppa, ne játsz ilyen vadjátékokat Zsolival! Még olyan kicsi! Bocs, mama, csak meg akartam szabadítani a csuklástól. Zsolinak elmúlt a csuklása. Itt jön a papa, és két pohár narancslét hoz. Zsoli, ha megint túl gyorsan iszol, ismét csuklani fogsz. Én már nem vagyok kismalac. Úgy ihatom meg a narancslevet, ahogy akarom. A barátnő. Peppa a legjobb barátnőjét várja, Zsuzsi Barit. Szia, Zsuzsi! Szia, Peppa! Zsuzsi Bari játszani érkezett. Peppa kedveli Zsuzsit. Zsuzsi kedveli Peppát. Nagyon jó barátok. Peppa,
Miért nem mentek fel Zsuzsival a szobádba? Megyünk, mama! Zsuli is szeretne játszani. Peppa és Zsuzsi szeret Peppa szobájában játszani. Zsuli is szeretne. Nem, Zsuli. Az nagylányoknak való játék. Menj és játsz a saját szobádban. Peppa és Zsuzsi egyedül szeretnének játszani. Most én vagyok a kis tündér királynő. Ha egyet suhintok a varázspálcámmal, békává változtatlak. Zsuli nem szeret egyedül lenni. Zsuli is szeretne játszani. Nem, Zsuli. Most Zsuzsival játszom. De találj ki valami mást. Zsuli Peppával játszana. Egyedül érzi magát. Zsuli, jössz segíteni? Csak is sütit sütök a lányoknak. Valaki kinyalhatja a tálat. Zsuli segít a mamának sütit sütni. De jobban szeretne Peppával játszani. Én leszek a nővér. És én leszek az orvos. Jó, de akkor ki lesz a beteg? Zsuli! Peppa és Zsuzsi szeret orvososat játszani. Zsuli szintén. Peppa meghallgatja Zsuli tüdejét. Zsuli, vegyél mély lélegzetet és köhögj. Nem hallom tisztán a szívhangokat. Szerintem teszek rá egy tapaszt. Nézd ki a szád. Zsuzsi megméri Zsuli lázát. Ó, szent ég, nagyon-nagyon magas. Ezért ágyban kell maradnod 3 évig. Papa malac Zsolit keresi. Jaj, ne! Mi baja van Zsolinak? Semmi baj, papa, csak játszunk. Zsoli az új betegünk. Á, értem. Fogadhat látogatót a beteg? Csak rövid ideig. Nagyon fárasztaná. Süti! Igen, Zsoli kapja. Ez lesz a gyógyszer, hogy jobban legyen. Elnézést, doktor. Segítene? Úgy fáj a hasam. Ez csikiz. Úgy hallom, nagyon korog a gyomrod. Szerintem te megéheztél. Akkor be kell kapnom néhány sütit, hogy jobban legyek. Nekem is. Nekem is. Nekem is. Poli papagáj. Peppa és családja meglátogatja nagymamát és nagypapit. Nagymami, nagypapi. Mami, pappapi! Sziasztok, malackáim! Gyertek be! Meglepetésünk van. És mi az? Új állatunk van. Kitaláljátok, mi lehet? Dino bácsi! Nem, dehogy is dinoszaurusz. Nézzétek meg! Nagymami és nagypapi új papagájt vett. Peppa, Zsoli, az új papagájunk. Polinak hívják. Poli szép madár. Poli szép madár. Okos madár vagyok. Okos madár vagyok.
Mama, miért ismétel meg Poli mindent, amit a nagyi mond? A papagájok ilyenek. Megmutatom. Hello, Poli. Hello, Poli. Milyen édes kis madár. Milyen édes kis madár. Gyertek asztalhoz, Uzsonna. Peppa, Zsoli, gyertek. Csoki süti is van. Jövünk, Nagyi. Peppa és Zsoli imádja a csoki sütit, de ma gyorsan befalják, hogy visszamehessenek játszani Poli papagájhoz. Kész vagyok. Milyen hangosan esztek, malackáim. Nagyi, felállhatunk az asztaltól, és átmehetünk Polikához. Biztosan nem kértek már több süteményt? Akkor menjetek. Zsoli, mondj valamit Polinak. Zsoli kicsit szégyellős. Hello. Hello. Hello, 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 hello. Peppa és Zsoli nagyon élvezi a játékot Poli papagájjal. Peppának hívnak. Peppának hívnak. Zsoli, mondj valamit. Peppa és Zsoli úgy csinál, mintha papagáj lenne. Most papagáj vagyok. Peppa gondolkodik, mit mondjon Poli papagájnak. Hangos papagáj vagyok. Hangos papagáj vagyok. Peppa, Zsoli, jól játszotok Polival? Igen, Nagyi. Poli olyan édes kismadár. Igen, Nagyi. Okos madár vagyok. Hangos papagáj vagyok. Hangos papagáj vagyok. Ó, szent Habakuk. Bújócska. Peppa és Zsoli bujócskázik. Most Zsoli a soros az elbújásban. Gyorsan találnia kell egy búvóhelyet, mielőtt Peppa befejezi a számolást. Egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét. Zsoli talált egy búvóhelyet. Kilenc. Épp időben. Tíz. Aki bújt, aki nem, megyek. Peppának meg kell találni a Zsolit. Megvagy! Peppa megtalálta Zsolit. Zsoli, túl gyorsan észrevettelek téged. Most Peppa fog elbújni. Egy, dettó, várom. Segíthetek számolni? Egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét, nyolc, kilenc, tíz. Jól van, Zsoli, kinyithatod. Most Zsoli fogja megkeresni Peppát. Peppa nem az asztal alá bújt. Zsoli, odafönt is megnézted már?
Peppa az ágy alatt sincs. De mi lehet ez a furcsa hang? Peppa nincs a függöny mögött. Már megint itt ez a fura hang. Mi lehet ez? Zsoli végre megtalálta Peppát. Zsoli megtalált. Most a papának kell elbújnia. Ó, Zsoli szívesen bújik helyettem. De Zsoli nem tud jól bujócskázni. Most biztosan ügyesebb lesz. Menj hunyni, és számolj 10-ig. 1, 2 Jaj, ne. Peppa könnyen meg fogja találni. 5 Zsoli, 6 Gyere csak ide. 7 8 9 10 Aki bújt, aki nem megyek. Ó, Zsoli most nincs az asztal alatt. De Zsoli eddig mindig az asztal alá bújt. Az emeleten is megnézted már? Tudom, hol lehet. Zsoli a kosárban lesz. Ó. Zsoli nincs a nagy kosárban. Akkor hol lehet? Peppa sehol sem találja Zsolit. Apa, sehol sem találom Zsolit. Szent egek, nem tudom, merre lehet. De mintha az újságban írnának egy eltűnt malacról. Zsoli? Megvagy! Ó, Zsoli, ez igazán jó búvóhely volt. Zsoli egész idő alatt a papa nagy újságja mögött rejtőzködött. A sárkány! Kellemes nap van. Peppa és családja a parkba megy. Sárkányt fog reptetni. Zsoli szeretné először kipróbálni. Zsoli nagyon gyorsan szalad. De a sárkány nem száll fel. Zsoli, nem tudod, hogy kell csinálni? Nem tudsz elég gyorsan futni. Most már én jövök. Peppa is nagyon gyorsan fut. De a sárkány nem száll fel. Azért nem repül, mert nincs elég szél. Mindegy, milyen gyorsak vagytok. Oh. Várjunk még egy kicsit, amíg feltámad a szellő. Oh. Már is fúj a szél. Feltámadt a szél, indulhat a sárkány. A szél egyre erősebb lesz. Viharos szél fúj. Zsoli! Peppa! Köszönöm, papa. Papa malac fogja a zsinót. Hurrá! Feljebb, feljebb! Papa nagyon magasra engedi a sárkányt. Wow! Bizony, sárkányeregető bűvész vagyok. Vigyázz a fákra, nehogy fennakadj bele. Ne izgulj, tudom, mit csinálok. Baj van, a sárkány fennakadt egy nagy fán. Jaj, ne! Oh.
Zsoli. A papa mindjárt leszedi. Hurrá! Igen. Óvatosan, ott egy nagy tócsa. Peppa és Zsoli imádja a pocsolyákat. Hadd ugorjunk bele. Léci! Nem, csupa sár lesz a ruhátok. Vigyázzatok, srácok! Vigyázz magadra, papa! Tudom, hogy mit csinálok. Csak óvatosan! Egy kicsit feljebb, papa! Kedvesem, vigyázz! Le fog szakadni az ág! Lehetetlen! Pontosan tudom, hány kiló vagyok. Ugye? Hurrá! A papa megmentette a sárkányt. Ujjaj, mindenki csupa sár lett. Ez csak sár. Szerencsére papa nem ütötte meg magát, és a sárkány is kiszabadult. Hurrá! Mama, ha már úgyis sárosak vagyunk, sármackózhatunk. Csak nyugodtan. Ennél sárosabbak nem lehettek. És a papára is ráfér egy kiadós fürdés. Peppa és Zsoli imád pocsolyákban ugrálni. Mindenki imádja a nagy tócsákat. Papa és mama is szeret pocsolyában vagonyázni. A pocsolyázás legalább olyan vicces játék, mint a sárkány eregetés. Malackák! A magyar változat a Laborfilm Szinkron stúdióban készült. Produkciós vezető Legény Judit. Malackák!